Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretet kedvessel, mi van vele, mi történik mostanában körülötte, mi van a gondolataiban, érzéseiben, veled kapcsolatban. Úgyhogy ki is kezdünk, lássuk, hogy mi van a szeretett személyetekkel. A leírásban található linken tudtok személyeset kérni, ahol a ti energiátokra hangolódom rá, úgyhogy csak annyit kell tenni, hogy rákattintatok. Ha bármi kérdésetek van, akkor pedig a leírásban ott van az elérhetőségem, és akkor ott tudtok kérdezni mindenfélét. No, megkevertem, mert még úgy éreztem, hogy kevernem kell a kártyán. És akkor az a kérdés, hogy mit tudhatunk meg ennek a szeretett személynek a jelenlegi helyzetéről, mi van vele, mit gondol, milyen körülményei vannak, szóval bármit, amit most nekünk tudnunk kell, illetve hogy neked, mármint a néző szempontjából tudni kell róla, mi van vele. Úgy éreztem, amikor már raktam ki, akkor is az jött közben, hogy neki és a jelenlegi élethelyzetét isteni energiák irányítják, és hogy türelmet kell tanulnia. Ez jött közben, és igen, csak nehéz ebből a lapokból következtetni, és lehet egyébként, csak nem ez jutna elsőre eszembe, hogyha csak most a lapokat nézném, de ez jut közben, hogy neki is a türelmet kell tanulni, az elfogadást, a sorsnak az elfogadását és a hitet. És ez nagyon nagy átalakulás, változást kér tőle, tehát ahhoz, hogy ő erre képes legyen, ahhoz neki nagyon-nagyon meg kell változnia a korábbi önmagához képest. Ez hasonló, ahogy ti is vagytok, illetve nektek itt már sokszor sok helyen elmondják, hogy türelem, meg hogy etc. No most ezt ő neki lehet, hogy nem mondják el, nem biztos, hogy nézi ilyen videókat. A lényeg az, hogy őt erre úgy ösztönzik, mondjuk így. Na de hogyan ösztönzik? Úgyhogy kérek az utazásra itt. Hát úgy látom, hogy annak ellenére kell neki itt a türelmet gyakorolnia, hogy egészen másra vágyna. És tulajdonképpen azt is érzékelem ebből, hogy ő fél, hogy mi lesz, hogyha az ő vágyai nem teljesülnek, hogyha ő, és a türelem itt, amikor magunk részéről nézem, akkor is ezzel van a legnagyobb problémánk, hogy attól félünk, hogyha itten eltotojázzuk a dolgot, akkor az a lehetőség, vagy az a szeretett személy, az már nem jön vissza hozzánk, és ő valahogy ezt érzi hasonlóan, hogy attól fél, hogyha ő itten sokáig türelmes, meg sokáig várakozik, akkor a lehetőség, ami az ő vágyait jelenti jelen esetben, az egyszerűen elillan. És akkor itt kérnék szépen még a szerencsére, tehát hogy a sors ezt hogyan fogja neki mutatni. No, itt megjelent a szívének kedves személy, és a sors ezt úgy fogja, ahogy mondtam, tehát, hogy lehet, hogy ő külön van, vagy távolságban a szívének kedves személyétől,
közöttük távolság van, és ez a távolság úgymond felőrli az ő türelmét, de mégis ezt érzem, és hogy ez a legnagyobb kihívás most az életében. És itt a halál akkor, ha ilyen lapok vannak itt, akkor, és ilyen energiák, akkor a halál valóban egy hatalmas, nagy átalakulást jelent. Tehát az ő neki alázatot kell tanulnia. Tehát, hogy a sorsnak az akaratát elfogadni. Milyen érdekes, hogy az elmúlt napokban több videóban is erről beszéltem, de a magunk részéről, tehát a ti részletekről, hogy bizony meg kell engedni, hogy az élet úgy csinálja, intézze a dolgokat, ahogy az szerinte jó, és nem ahogy mi szeretnénk, meg hogy nekünk legyen jó, ez általában nem fog bekövetkezni. Biztosan nem úgy, ahogy szeretnénk. És itt pedig őt ugyanerre tanítja az élet, a sors, a teremtő, az égiek, bárki lehet, hiszen az égiek lapjával kezdődött ez az egész, tehát mindenképpen az ő kezük van ebbe benne, hogy arra tanítják az alázatra, hogy fogadja el, mindegy, hogy mit hoz. Lehet, hogy távolságot hoz az ő szeretett szívének kedves személyével, de ettől még legyen türelmes, és fogadja el, hogy az életnek a menetét. És ne reklamáljon, hogy miért így vannak a dolgok, vagy miért úgy vannak a dolgok. Egyszerűen el kell fogadni. És akkor most a halál lapjára is kérek. Újra és újra elgondolkodik azon, hogy most ez a szeretett szívének kedves személy, tehát az ő általa szeretett személyről van-e szó, akivel kapcsolatban azt érzi, hogy szomorúság, vagy valaki más a környezetében, akinek szomorúságot okozna, hogyha ő ha ő a vágyai után menne, mondjuk így. Úgyhogy lehetséges, hogy ő még a változás előtt áll, mert hogy azt érzékelem itt, hogy egyelőre az életleckéit veszi, hogy tanulja meg ő is az alázatot és a türelmet. A türelmet, hogy minden úgy és akkor alakul, ahogyan az meg van írva az ő számára is, és közben ő pedig agyal. Ez teljesen normális mindannyiunk számára, hogy tudni akarjuk, hogy mi történik, meg tudni akarom, hogy miért úgy történnek a dolgok, és a valódi elengedés és a valódi megengedés a teremtőnek az dolgok intézésében az ott történik meg, amikor azt mondjuk, hogy már mindegy, hogy mi történik, tudom, hogy a legjobb történik számomra. Még akkor is, ha esetleg a mindennapi élet szintjén nem így van. Ez kicsit meghasonultnak hangzik, de ez a hit. Ez a hit, hogy bármi történik bennem, körülöttem, velem, az biztosan az én javam szolgálja. És itt határozottan ezt érzem, hogy ő neki ezt a leckét kell most tanulnia. És ő ebben az állapotban van. Na de akkor megnézzük, hogy ez a szívének kedves személy, az te vagy-e? Úgyhogy megkérdezzük, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézőről, mit gondol vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak ennek a személynek, ennek a kedves személynek a nézővel. Mire gondol, ha rágondol? Ő az a szívének kedves személy, vagy valaki más. Úgyhogy erre kérnék szépen, hogy mit gondol ez a szeretett személy, ha a nézőre gondol, hogyan gondolkodik róla. Erre vagyunk kíváncsiak.
úgy látom, hogy nagyon régóta vágyik arra, hogy találkozzatok, mert hogy nagyon magányos nélküled, és lehet, hogy meg is ígérte ezt a találkozást, talán valamelyik őtöknek az otthonában, talán azt jelenti itt most a ház, hogy amikor veled van, akkor megérkezett, az az érzés van benne, hogy hazaérkezett, azt érzi, hogy végre otthon vagyok, végre jó helyen vagyok, és ez nagyon-nagyon szép, amit érzékelek most. De akkor a látogatásra kérek, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban. Reménykedik benne, hogy ez egy vagyis egy megújuló, lélek megújító találkozás, vagy a lelkeknek a találkozása is egy új szinten valósul meg, hogyha ti találkoztok. Tehát benne megvan ez a kitartó a reménykedés, hogy a ti találkozásotok az ilyen lélekben is egy nagyon új találkozás volt. És az özvegy férfire kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. No, hát akkor itt van, hogy te vagy az a személy, aki a szívének kedves, és visszaréved időnként a múltba, amikor együtt voltatok, de az is eszébe jut, hogy vajon mit akarnak tőle az égiek, mit akar tőle a Teremtő, miért hozott téged az ő útjába, és ebbe is bele-bele gondol időnként, mint az előbb is látszott, hogy ő azért elég sokat töpreng, és én itt a házra kérnék szépen, de ez már jó hír, hogy te vagy számára az a nagy ő. Lehetséges, hogy a beszélgetést is szeretné veled, vagy amikor rád gondol, akkor arra gondol, hogy milyen jó veled a beszélgetés, nem csak a hazaértem érzését adod neki, hanem az, hogy veled meg lehet beszélni mindent. Ugyanakkor pedig egyfajta szomorúságot is érez, mert valószínűleg, hogy ez az érzés, ez nem egy teljes érzés. Már úgy értem, hogy nem egy teljes érzés, hogy vannak neki vágyai, de nem biztos, hogy minden megvalósul akkor, vagy így ebben a veled való kapcsolódásban. Az olyan, mintha úgy érezném, hogy neki voltak vágyai, és ennek egy része teljesül akkor, amikor veled van, és a többi meg nem. Na, ez az, amit az előbb is mondtam, hogy ez sors nem úgy adja meg nekünk az eseményeket, a dolgokat, ahogy azt mi kérjük, vagy ami nekünk jó lenne, szerintünk, viszont biztosak lehetünk benne, hogy minden úgy történik, ahogyan az a számunkra a legjobb, és itt a számunkra ez határozottan az életfeladat, amiért születünk, tehát minden az irányba tol bennünket, hogy azt megcsináljuk és végrehajtsuk, és én nekem az a véleményem, hogy ezt minden erővel támogatja, és ebben segít bennünket az égiek, és minden segítő, még akkor is, ha ez nekünk úgy nem tetszik. Jó, akkor megnézzük azt, hogy hogyan érez a néző iránt ez a szeretett személy, mit érez a néző iránt, ez a kérdés most. Mit érez a néző iránt ez a szeretett személy, mit érez?
Lehetséges, hogy már egy jó ideje külön vagytok, de az is látszik, hogy nagyon értékes vagy a számára, vagy pedig a múltban, amikor ti találkoztatok, akkor ő azt gondolta, hogy egy égi ajándék vagy neki, aki, mint mondtam az előbb is, és itt megint ezt érzem, akivel úgy érzi, hogy hazatalált, hogy megérkezett, de a körülmények úgy látszik, hogy nem, az eddigiek nem támogatták azt, hogy ezt hosszan és kitartóan élvezze, és sok mindent elvettek tőle, de akkor mi ez a veszteség? Mit vett el tőle? Mit vettek el tőle? Mit érező? Vagy igen, milyen érzések vannak? Mit vettek el tőle? Hát, lehetséges, hogy azt érzi, hogy azt a lehetőséget vették el tőle, hogy ti hivatalosan elkötelezett kapcsolatba kerüljetek, vagy annak érzi ő, tehát ennek a beteljesülését, a megvalósulását érzi úgy, hogy az szinte lehetetlen, és ezt éli meg veszteségként, olyan, mintha azt mondaná, hogy bárcsak fiatalon megismertük volna egymást, és akkor együtt élhetnénk, vagy élhettük volna, vagy közösen lehetett volna családunk, például ha valami hasonló. A szomorúságra kérnék szépen. Hát nem kicsit van problémája magával, azt látom, mert és leginkább azért, mert hogy mindig a nehézségekkel találja szemközt magát, és úgy látja, hogy bármit is csinál, az mindig csak valami újabb és újabb nehézséget hoz az útjába, és ő nem tud ebből kivergődni. Én azt gondolom, hogy addig, ameddig ebben bárcsak ilyen lett volna, meg bárcsak olyan lett volna, amíg ebben az állapotban van, addig nem is fog tudni jelentősebb mértékben előre jutni, addig az égiek pofozását, az égiek boxzsákjaként kell funkcionálnia, mert nem akarja jó szótól, nem akarja megérteni a jó szó által, hogy változtatnia kell. Pedig az előbb is láttuk már, hogy tanítja az élet rendesen, de nem akarja ezt így elfogadni. Kérnék szépen a katonatisztre, hogy mi itt ez a távolság, miért van így. Lehetséges, hogy amikor ti találkoztatok, akkor ő értékes ajándéknak tekintett, de valójában nem voltak olyan mély érzései, amelyek alapján ő ezt komolyan gondolta volna. Tényleg ajándék voltál, tényleg jó volt veled minden, és olyan, minthogyha a távolság, ami kialakult kinél, hogy az valahogy ő benne átalakította az érzéseket, az irántad való érzéseit, és úgy látom, hogy ezek nagyon-nagyon mély érzésekké váltak, olyan mélyé, mint amire egész életében vágyott. És nagyon sokan vagyunk úgy, hogy fiatal korunkban, van, aki tínédzser korában történik egy olyan szerelem, aminek hatására abba a fázisba jut, miután ott szakítottak, tehát ott olyan sebet szerez, hogy akkor nekem már biztosan nem lesz részem ilyen nagy szerelemben, és ezt ilyen nagyon mélyen magában el is ülteti,
hasonlóan, mint ahogy gyerekkorban szerezzük a sérüléseinket. Ez is képes ilyen mély sérülést okozni, és ezáltal egy falat is húzunk magunk köré, úgyhogy nem engedjük meg magunknak a mély szerelmet, és olyan, mintha ő is hasonlóan élte volna meg, ugyanakkor a kettőtök között kialakult távolság, vagy hogy nem vagytok együtt, vagy keveset beszéltek esetleg, vagy egyáltalán nem, az ezt a nagy falat, ami az érzelmei és közé, és maga, saját maga gondolatai közé húzott, azt megnyitották volna. És olyan, mintha ezt ő kezdi érezni. Nagyon mélyen. A házra is kérnék szépen. Lehetséges, hogy eleinte azzal altatta magát, vagy azzal vigasztalta magát, hogy ez nem annyira komoly, ez nem annyira olyan, amit komolyan kellene venni, de minél inkább hosszúra nyúlt ez a távolság, annál nehezebben viselte, és annál inkább hiányzott neki az az érzés, amit te tudsz neki adni, ez az hazaértem érzés, és megint az jött ki, és megint úgy látom, hogy ő neki erre van szüksége ahhoz, hogy ő majd azt a nagy változást, amit a legelső kérdésnél, hogy van, ott láttunk, hogy ő neki ahhoz, hogy ő teljes szívéből akarja ezt a hazaértem állapotot, ahhoz neki ezt a sok fájdalmat és ezt a sok nehézséget meg kell élnie. És itt megint fölhívom a figyelmet, hogy közöttetek is biztosan sokan vannak, akik hasonló folyamaton mennek keresztül, de ez, hát mondjuk így, hogy ez a bevett recept az égieknél, hogyha valami feladat van egy személynek az életében, akkor ezt a módszert használják, hogy elvesszük tőle azt, ami számára a kedves, és ami számára fontos lenne, jobb esetben csak időlegesen, és akkor szenvedjél egy kicsit, drágám, mert ez a fájdalom, ez majd képessé tesz arra, hogy gondolkodjál, hogy mitől fáj, miért fáj, és egyszer eljutsz oda, hogy akkor rálelsz az útra, és elkezdesz gondolkodni. Szóval, hogy ez a módszerük. Én ezt most már úgy látom, hogy vagyis már nagyon sokszor találkoztam másoknál is, hát magam persze végigéltem, de most már akikkel beszélek, másoknál is ezt a bevett módszert látom, de úgy látszik működik, mert hogy nagyon sok mindenkinél alkalmazzák, és nála is ezt érzem, és az látszik, hogy határtalan null mély érzései vannak irányodba és vágyai, de pillanatnyilag nem tud vele még mit kezdeni, mert az egója az túl működik. Nincs meg még az egyensúly. Az én véleményem szerint az egónak és a léleknek az súlyára kell törekedni, hogy egyik-másik mindegyik érvényre jusson, akkor, amikor éppen szükséges. Úgyhogy amikor az ego haláláról beszélnek néhányan, akkor az legfeljebb pillanatokban lehet megtapasztalni. Én úgy gondolom, sokkal bölcsebb és okosabb, hogyha az ember az egóját együttműködésre tudja rávenni. És akkor mindenki az egy célt szolgálja, és mindenkinek más az egy cél. Na, most viszont megnézzük azt, hogy akkor mi várható a következő néhány napban, egy hétben. Ez a szeretett személy, vagyis a néző mire számíthat, mire várhat ettől a szeretett személytől, mire vágyik ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban a következő időszakra vonatkozólag, mire vágyik vele kapcsolatban, mire vágyik.
Hát lehetséges, hogy arról van szó, hogy azt kívánja, hogy bárcsak ne változtak volna meg a dolgok, és bárcsak ne lenne az a rengeteg akadály, ami újra és újra előkerül, akárhonnan. Viszont úgy látom, hogy kitartóan vágyik arra, hogy veled legyen. De akkor itt az utazásra kérnék szépen, hogy lesz-e valódi tényleges cselekvés itt a következő néhány napban. Hát azt látom, hogy fél időről időre a múltba réved, és fél attól, hogy a távolság, a vágyak elmúlását okozzák, hogy nem úgy fog működni a dolog kettőtök között, ahogyan az régen volt, és fél ettől, hogy az meg fog változni. De az ellenségre kérnék szépen. Ellenségre kérek még. Mert az is lehet, hogy az is feldereng neki időről időre, hogy nem tudtok beszélni, vagy a kommunikáció köztetek nem úgy alakul, ahogy azt szeretné, nem úgy alakul, ahogy annak ő örülne. De ebből még mindig nem látom azt, hogy mit szeret, vagy mit fog csinálni. A halálra kérnék szépen. Édesem bizonytalankodik itt. De nem is kicsit, hát fél. Nagyon bizonytalan, nem tudja, hogy most egy találkozás az jó lenne, vagy nem lenne jó. Lehetséges, hogy egyes esetekben arról is lehet szó, hogy túlságosan nagy anyagi vonzattal járna a kettőtök találkozása, ezért nem úgy éli meg, hogy annak van, vagy hát, hogy az jó lenne. A veszteségre kérnék szépen. Annyira szeretnék valami biztatót mondani, úgyhogy a veszteségre még, hogy mi ez. Nem azt, mint az egyik kommentben olvastam, hogy mindig azt vagyis azt mondom, hogy nem lesz találkozás, igen. Tehát azt nem fogom mondani, hogy lesz találkozás, ha nem látom egyértelműen. Nem zárom ki a lehetőségét, hogy a nézők közül néhány esetben előfordul a találkozás. De olyannal nem hitegetlek, hogy tehát itt ki kellett volna jönni határozottan annak, határozott is lett volna, kivéve, hogy idejött a katonatiszt is, meg a félelem is, tehát hogy innentől kezdve nem mondhatom határozottan azt, hogy de itt lesz találkozás, amikor sok esetben inkább arról van szó, hogy itt a megmarad a távolság a kettőtök között, és lehet, hogy nem annyira kellemes, de én nem arról beszélek, hogy te mit szeretnél hallani, hanem arról, ami itt van. És amikor valamit úgy nevezek, ahogy, aznak nem véletlenül nevezem úgy, ahogy, tehát például a szívének kedves személy, vagy a szeretet kedves, azért nevezem úgy, mert úgy jön, hogy úgy nevezzem. És itt is erről van szó, hogy nem tudom mondani határozottan, hogy fú, örüljetek, mert jön. Nem. De van, akinek jönni fog. És van, akinek össze fog jönni a beszélgetés, és van, akinek úgy fog összejönni a beszélgetés, hogy boldogok lesztek tőle, még akkor is, ha nem lesz ennek olyan eredménye, amit most pillanatnyilag úgy gondoljátok, hogy nagyon örülnétek neki, mégis lehetséges, hogy sok esetben olyan
dolgok történnek, amelyik hát előmozdítják. És akkor itt megint arra emlékeztetnék mindenkit, amit mondtam, hogy a dolgoknak a történését meg kell tanulnunk úgy elfogadni, ahogyan az égiek intézik, és ez bizony az egónkkal gyakran ütközik, de azért, mert hogy az egónknak meg kell tanulni az alázatot az égiekkel való, az égiek irányába, meg kell tanulni azt, hogy bizony ők intéznek mindent. Nekünk szinte lehet vágyaink, de ha ők másképp gondolják, akkor úgy keresztül húzzák, mint a pillanat. És ameddig ezt így meg nem értjük, és örülünk minden pillanatnak, amit ajándékként élünk meg, akkor onnantól kezdve ráhangolódhatunk az égiek energiájára, és akkor már szebben éljük meg az életet. Akkor már úgy fekszünk le minden este, hogy hálásak vagyunk azért, amit kaptunk. Amiért lehet, hogy 10 évvel ezelőtt még húztuk volna a szánkat, de most meg hálásak vagyunk érte. Szóval ez a nagy adomány, amit pillanatnyilag én úgy látom, hogy a legnagyobb, amit kaphatunk, hogyha erre képesek vagyunk, és itt ez az ember, ez a szeretett személy, akit most itt megkérdeztünk, ő neki ez az útja, ezt a leckét tanulja jelenleg, nem kis fájdalmak és nem kis nehézségek árán, és gyanítom ti is, mert több-kevesebb, vagy kisebb, nagyobb mértékben a másik személy is ugyanezt tanulja. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek. Azért remélem, hogy ez nektek is jó érzést ad ez a kirakás, függetlenül attól, hogy nem ígérem azt, hogy de lesz komoly együttlét és minden. Mégis úgy érzem, hogy ez egy nagyon-nagyon pozitív kirakás, olyan szép érzések vannak bennem. Tehát van, amikor ilyen lapok láttán rosszul érzem magam, tényleg nagyon rosszul szoktam néha érezni olyan energiákat, de ez most olyan nagyon szép, finom energia, hogy boldogító. Úgyhogy kívánom, hogy éljétek át ezt, mert ez nagyon-nagyon jó. Köszönöm, hogyha megírjátok a kommentbe azt, hogy mit gondoltok arról is az alázatról, meg az, hogy milyen nehézségekkel, vagy mennyire nehezen élitek meg azt, hogy elfogadni az élet a mindennapi dolgait, és köszönöm a lájkokat és a feliratkozást is, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!